Milánótól mintegy 40 kilométerre az Alpok lábánál található Bergamo, az az olaszországi város, ahol néhány napot fogunk eltölteni. Tartsatok velünk! That sounds pretty good. Az egyes számú repülőtéri busz az Orio al Serio nemzetközi repülőtérről 30 percenként indul a városba, amellyel körülbelül 15 perc alatt eljuthatunk a vasútállomásig, amely a Piazza Marconi téren található. Ha még nem jártál Bergamóban, érdemes megemlíteni, hogy a város két részre oszlik. Az alsó és felső város, vagy a Città Bassa és a Città Alta nagyon különbözik egymástól, és mindegyik városrész saját látnivalót kínál. A történelemben gazdag város a kelták otthona volt, majd a gallok vették birtokba a várost, és időszámításunk előtt 49-ben a rómaiak is meghódították. Na de a magyarok sem maradhatnak ki a város történelméből, mert az 5. században Attila, a hunok királya pusztította el a várost, amelyet a langobárdok a 6. században újraépítettek. Később Milánó, Malatesta, Visconti, majd a Velencei Köztársaság vette át a város irányítását. Jó étvágyat!
A Città Bassa a város modern és elegáns része, ami a 20. században épült. Bergamo alsóvárosának központja, a Porta Nuova, azaz az új kapu, ahol az út jobb és bal oldalán található 2 templom volt a középkorban a város főbejárata, és innen kivételes kilátás nyílik a felsővárosra. Itt van Bergamo sétánya a Szent Hieronymus. Oui, facci vedere a tutti. Ciao! A Donizetti Színház. A San Bartolomeo templom, ahol megnézhető Lorenzo Lotto Madonna gyermekkel és szentekkel nagy oltárképe. És itt a központban található Gian Battista Caniana gyönyörű Triton kútja is. A Porta Novától néhány méterrel lévő torony a Torre di Caduti. Ez a torony az első világháborúban elhunytak emlékműve, vagy más néven az Elesettek tornya, amelyben egy múzeum mutatja be, hogy hogyan épült fel Bergamo, és persze a toronyból remek kilátás nyílik a városra. Egyébként az 1-es számú repülőtéri busz a vasútállomástól az alsóvárosba, majd végül a felsővárosba is elvisz. A két városrészt több mint 120 éve sikló köti össze, melyet a bergamóiak és a turisták is nagyon kedvelnek. Az itt lakók már nem tudják nélkülözni, mert a sikló néhány perc alatt lehetővé teszi a 240 méteres útvonalon
a 85 méteres szintkülönbség leküzdéséről. Acsita egy gyönyörű, fallal körülvett varázslatos óváros, középkori épületekkel, ahol számos üzlet, bár és étterem várja az ide látogatókat. A felső várost körülvevő több mint 6 kilométer hosszú 14 bástyával és 4 kapuval elkészített falát 1561-től kezdődően a Velencei Köztársaság építette, hogy megállítsák az ellenséges támadásokat. Bergamónak persze már a fal megépítése előtt volt védelme, hiszen a 11. században a Szent Eufémia dombon felépítették a Rocca di Bergamot, amelyet az évszázadok során a védelmi igényekhez alkalmazkodva bővítettek és alakítottak át. Az erőd a siklóállomás közelében található, és ma már Bergamo történelmi múzeumának ad otthont. A Masztió toronyból páratlan kilátást nyílik a környékre. A Torre Gomboni mögötti csendes téren egy hosszú márványvájú látható, amely Bergamo nyilvános mosdókádja volt. A felsőváros lakóinak mosási és mosdási lehetőséget biztosított. Ezzel kompenzálták a házaikban lévő vezetékes víz hiányát. A kádat 1891-ben kezdték használni, de most, hogy mindenki a házakban mos, a Piazza Luigi Angelini csak alkalmanként, vasárnaponként kell életre, amikor régiségpiacot tartanak itt. Jó, itt vagyok megint.
Az óváros szívében lévő Piazza Vecchia, a Contarini szökőkúttal sokak szerint Olaszország egyik legszebb tere, amelyet régi paloták vesznek körül. Itt van egy 12. századi harangtorony is, a Campanile, Lombardia legnagyobb harangjával, amely 100-szor kondul meg minden este 10 órakor az ősi kijárási tilalom jegyében. Régen az este 10-kor megkonduló harang emlékeztette a bergamassziakat, hogy ideje visszatérni a falak közé, vagy éjszakára ki lesznek zárva, mert a város kapuit bezárják. A Piazza Vecchiáról elindulva könnyedén eljuthatunk más terekre, ahol szökőkutakkal, gyönyörű épületekkel, régi templomokkal és múzeumokkal találkozhatunk. A Palazzo della Regione alatti boltíveken átsétálva eljuthatunk a Piazza Duomoig, ahol megtaláljuk a dómot, az 1137-ben épült Santa Maria Maggiore bazilikát, a Colleoni kápolnát és a Battisterót, amely egy nyolcszögletű keresztelőkápolna. A kápolna belső falait Giovanni de Campione 14. századi szobrász Jézus élete jelenetei díszítik. A kupolán kívül álló 8 szobor 8 erényt képvisel. Ezek a hit, remény, jótékonyság, erő, igazság, körültekintés, mértékletesség és a türelem. A keresztelőkápolna eredetileg 1340-ben épült a Santa Maria Maggiore templom belsejében, és ott is maradt 1661-ig. Ezt követően kétszer is feldarabolták, áthelyezték és újra összerakták, számos változtatással és átdolgozással. Utoljára 1898 és 99 között helyezték át a Piazza della Duomo nyugati oldalára, ezért a jelenlegi épület az évszázadok során bekövetkezett helyváltoztatások eredménye. A terem közepén van egy gótikus keresztelőkút, ahol korábban a katolikus szertartás szerint keresztelték az embereket. Itt a katedrális téren találjuk az óváros legszebb évszázadokon és építészeti stílusokon átívelő műemlékeit egymás mellett. Mielőtt Serenissima felépítette volna a mai Piazza Vecchiát, ez volt a Szent Vincének szentelt városi tér. Itt található Szent Sándor székesegyház, amelyet Bergamo védőszentjének szenteltek. San Giovanni Vescovo. Chiedo così, A katedrális mellett áll a Palazzo della Regione, amelynek története a 12. századig nyúlik vissza, és Olaszország egyik legrégebbi önkormányzati épülete. A szomszédban található a csodálatos Santa Maria Maggiore bazilika, amely rendkívül gazdag belső teréről és a román barokk építészeti stílusáról híres.
És itt van Bergamo leghíresebb szülöttjének, Donizettinek a sírja is. A Colleone kápolna 1472 és 76 között épült, Bartolomeo Colleone vezér mauzolamaként, és kétségtelenül Bergamo legfenségesebb épülete. A vörös-fehér márvánnyal díszített homlokzatán számos szimbolikus jelentőségű szobrot helyeztek el. A bejárat oldalain a két női alak az oszlopokon az erőt és az állandóságot képviselik, még a rózsaablak fölött Szent Sándor alakja látható, aki Bergamo patrónusa. És itt van Bartolomeo Colleone lovas szobra, számos szarkofág és síremlék is. Évszázadokon át azt hitték, hogy Bartolomeo Colleone holtteste nincs a mauzóleumban, mert a szarkofágja az ellenőrzéskor üres volt. Azonban 1969-ben megállapították, hogy Colleone valóban a mauzóleumban nyugszik, de csak 2 hónappal halála után temették az emlékműbe, mert az nem készült el a haláláig. Szintén a kápolnában található Colleone lányának, a fiatalon elhunyt Médeának a szarkofágja, amelyet családi címerek és egy pieta díszítenek. Azt mondják, hogy éjfélkor a kapun elhelyezett családi címer megérintése szerencsét hoz. Igaz vagy sem, de remek ürügy lehet egy éjszakai sétához a festői szépségű felsővárosban. Ha visszamegyünk a Piazza Vecchiára, majd a tér másik oldalán található hófehér Palazzo Novo könyvtár melletti Bartolomeo utcán sétálunk, eljuthatunk a Torre della Campanellához, vagyis az óratoronyhoz. Ez a torony a bejárat a Visconti Cittadella térre. A fellegvár azért épült, hogy megvédje a várost az ellenséges támadásoktól, és helyőrségi házként szolgált népfelkelés idején. Itt van a Természettudományi Múzeum, a Régészeti Múzeum és a rendőrség parancsnoksága is. A tér északi oldalán van az Adalberto torony, amelynek nincs bejárata a földszinten, és a magasan lévő ajtón csak lépcsőn lehetett bejutni, mert ide zárták be és itt raboskodtak a súlyos bűncselekmények elkövetői.
A felsővárosban van egy második sikló is, amellyel fel lehet menni a San Vigilio hegyre. A sikló 630 méter hosszú útvonalon 90 métert emelkedik, és jó időben szép kilátást nyújt a dombokra, a városra. A Castello di San Vigilio erőd is itt található. 1953-ban a Szent Sándor kapu déli oldalán lévő La Marina kávézót Enrico Panattoni vásárolta meg. Nyitottak egy éttermet, ahol egy stracciatella nevű leves szolgáltak fel, amely nem más, mint húsleves felvert tojással. 1961-ben Enricónak támadt egy ötlete, és sikerült megalkotnia egy fagylaltot, amelyet az étteremben felszolgált leves után neveztek el, ez pedig a stracciatella fagylalt, amit még ma is a régi recept szerint készítenek itt, és érdemes megkóstolni. Ha tetszett a videóm, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!
csapadékra most.